másodikének. Hogy Udából Toldi György megjöv vala, öcsét, gyakran feddi vala, Ilosvai. Így vesződik Miklós nyers haragos búban, de van drága dolog otthon nagy faluban. Tán kigyúlt a ház, és úgy fistol a kémény, nagy kolonc köszönget a kút mély lagémén, a malac nép sír, rí, borjú, bárány béget, apró marhanyáj közt van szörnyű ítélet, a fehér cselét közt a betegselomha, holmi kis vásárnál népesebb a konyha. Egy cseléd vizet tesz félakós bögrében, mely a forra tűzön, s nem fér a bőrében, akkor a baromfi gyorsan belemártja, tollait letörli, bocskorát lehántja, van ki a kisbárányt félti izzadástól, s bundáját lerántja, mégpedig írhástól, más a vékony pénzén nyulat szalonnázza, hogy csöpögjön zsírtól ösztövér csontváza. Másik a malacot láng felett hintálja, szőrit késfokával bőrig borotválja, bort ez csobolyóban, az kecske tömlőben, kenyeret hoz amaz, fűzfa tekenőben. Mit jelente hűhó, gyászos özvegyházban, hol a dínom dánom régen volt szokásban? Toldi Lőrinc nének most van-e a torja? Vagy mennyegzőjének hozta így a sorja? Tán megunta gyászos özvegysége ágyát, s másnak adta, élte fonnyadó világát? Nincs halott titora Toldi Lőrinc nének, napja nem derült fel új mennyegzőjének, másért sütnek, főznek, másért lakomáznak. György van itthon. Első szülötte a háznak. Toldi György nagyúr volt. Sok becses marhája, kincse volt, temérdek, s arra büszke mája, sok nemes vitéze, fegyveres szolgája, sok nyerítő méne, nagy sereg kutyája. Látogatni jött most 40-ed magával, renyhe sáska népnek pusztító fajával, és a kész haszonnak egy felét fölenni, más felét magának tarsajába tenni. György az édesanyját hidegen köszönté, bár ez a lelkét is majd elébe önté. Hát a másik hol van? Fanyalogva kérdi. Senki sem hinné, hogy kedves öccsét érti. Szénát hord szegényke künn a béresekkel. Hívatom! De György úr ezt rikoltja. Nem kell! Nem kell. És a két szó úgy esik anyjának, mintha a szívébe nagy kést mártanának. Nem kell! Ím azonban kelletlen, hívatlan, a fiú betoppan, szíve égőkatlan, belsejét még most is fúrja és faragja, szégyenítő búja, búsító haragja, mégis mindamellett mi Isten csodája. Egy zokszót sem ejt ki Toldi Györgyre szája. Lelke gyűlölségén erőt vesz valami, valami, nem tudom én azt kimondani. Amint látja Györgyöt hirtelen, váratlan, karja ölelésre nyílik, akaratlan, de az eltaszítja testvérét magától, gőgesen fordul el jó atya fiától. A szegény anyának könyvtolú szemébe, kőszívű fiának sírva lép elébe, reszkető ajakkal, keze fejét gyúrván. Ott reménykedik, de György korholja durván. Úgy, anyám, kecsegtesd ölbeli ebedet, ójat fúvó széltől drága gyermekedet, már csak tejbe, vajba, mit se kímélj tőle? Majd derékfajankó válik úgy belőle. Most van a dandárja réten a munkának, de foga nem fűlik ahhoz e gazdának, mint kopó megérzi a zsíros ebédet, stővel, heggyel összehagyja a cselédet. Jegyzet, dandárja, halmaza, csoportosa. Nálunk használtatik. Így sirattad mindig, én, ha mondtam néha, nem válik belőle semmi, csak nagy léha. Jegyzet, léha,
gyáva, henye. Hogy parasztnak is rossz, lebzsel, kész akarva, noha bírna dolgot, mert erős, mint marha. Most mehed ablakba húsa és kövére, szépen nő naponként anyja örömére. Szól a György, s kitoldá a szót egy kacajjal, melyre Miklós felbúg tompa hosszú jajjal. Átok és hazugság minden ige szádban. Egy betű való sincs, Toldi György, a vádban. Jól tudom, mi lappang bokrodnak megette. Úgy szeressen Isten, ahogy engemet, te! Rossz vagyok parasznak, rossz vagyok vitéznek. Béresek között is tölt szudar csihésnek. Jegyzet. Csihés, kin a többi kifog. Belőle tréfát csúfot űz, s mindenkinél alább való. Forr epéd, hogy más is márt veled egy tálba. Vesztenél, ha tudnál, egy vizes kanálba. Azért, hogy senkinek láb alatt ne legyek, nem bánom én, igen, akár ma elmegyek. 100 mérföld a világ erre is, arra is, nem bánom én, igen, elmegyek én ma is. De ami az enyém, azt elviszem innet. Add ki, bátya, tüstént, ami engem illet. Add ki a jussomat, pénzt, paripát, fegyvert. Azon túl az Isten áldjon minden embert. Itt a juss kölök. Ne mondd, hogy ki nem adtam. György kiált, és arcul csapja szintú csattan. Toldi Miklósnak sincs ám galambepéje, bosszúállás lelke költözik beléje. Szeme, mint az acél, a szikrát úgy hányja. Ütni készül ökle csontos buzogánya. György ijedve hátrál, oda van egészen, e csapás utolsó szélütése lészen. S Györgyöt e csapással hűs verembe tennék, Isten kenyeréből hol többé nem ennék, hol, mint egy repett csont deszka közé kötve, ítélet napig sem forradozna össze. De midőn az öccse éppen megrohanja, elsikoltja magát, s közéjük fut anyja, testével takarja Györgyöt, és úgy védi, pedig nem is Györgyöt, hanem Miklóst félti. Most a szörnyű gyermek karját eleresztő, fejeit és szemeit búsan lefüggeszté, s mintha most ocsúdnék forró hideg lázból, tántorogva ment ki az apai házból, melyne elbúsulva, némán haragjában, és leült az udvar távolabb zúgában. Ott fejét a térdén tenyerébe hajtá, s zokogott magában, de senki sem hallá.